dolog különbséget tenni kis és nagy tolvaj között, erkölcsi szempontból legalábbis. A különbségnek mindig meg kell jelennie a büntetésben. Jó estét kívánok, köszöntöm a Civil Kaszinó nézőit, és köszöntöm vendégeinket itt az asztalnál, Czakó Gábor írót. Jó estét kívánok! Borosbánk Levente politológus. Jó estét kívánok! És Németh Erzsébet szociálpszichológus. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Kezdjük akkor talán ezzel. Majdnem párhuzamosan fut a kormánynak az az intézkedése, most már 2 hetes gyakorlat van az egyikből, hogy ugye kisebb értékű lopásokért felelősségre lehet most már vonni az embereket, bíróság elé lehet kerülni, és talán mai hír, hogy az APEC pedig ezen túl nem a kis tolvajokra fog, nem a középosztálybeli emberekre fog koncentrálni, hanem azokra, akik nagyban hallgatják el az adót, nem fizetik be, illetve cégeket döntenek be, és ebből milliárdokat tesznek zsebre. Hát mind a kettőt iparszerűen űzték. Én tudok olyan esetekről, Magyarországon is és Erdélyben is tudok ilyen esetekről, amikor mondjuk az úgynevezett kis tolvajok, a megélhetési bűnözők felszették másnak a krumpliát, de nem egyedül, hanem mondjuk 8-an mentek, nem csak azért, hogy gyorsabban végezzenek, hanem mind önmagát külön vállalkozónak tüntette föl, és így módon nem érte el azt az értékhatárt soha, hiába kapta el a mezőr, a rendőr, bárki, a gazda. Nos, a másik pedig ugye ez az iparszerű, ez is ugyan iparszerűen űzik például a cégbedöntést, csak ezek nem kis szegény emberek, vagy csóró cigányok, vagy valami hasonlók, hanem ezek nagy milliómosok, vagy akár milliárdosok. És én sokszor idéztem már itt ennél az asztalnál a középkori magyar jogrendből azt, hogy minél magasabb beosztásban van valaki, társadalmilag minél magasabb a pozíciója, annál súlyosabb büntetést kell fizetnie. Annál súlyosabb az ő bűne. Hát akkor kellett. Akkor kellett, és ezt szerintem mai napig is kellene érvényesíteni, mert az igazság az metafizikai fogalom, de a világban a jognak is valami módon meg kell közelítenie ezt a magas igazságot, és másképp nem lehet. És nem megy ez már így tovább. Nem lesz krumpli. Tehát, hogyha valaki elveti a krumplit, és valaki pedig, valaki más azt fölszedi. Következő évben lehet, hogy megint elveti, és megint lesz betevő falatja annak, aki fölszedi, de a harmadik évben már nem fogja elvetni, és már nem fog tyúkot tartani. Tehát ez egyszerűen nem megy tovább. Hogyha a kisboltot havonta, 2 havonta kirabolják, akkor előbb-utóbb meg fog szűnni az a dolog. De amiről az imént beszélgettünk, hogyha a hallgatók egymás között interneten a jegyzeteket cserélgetik, és nem veszik meg a tankönyvet, és plagizálnak, akkor előbb-utóbb nem lesz tankönyv, nem lesz, aki megírja. Tehát a rendszerben nagyon fontos az, hogy ha kifosztjuk azt, aki dolgozik, a saját a munkájának az eredményét megfosztjuk, akkor nem lesz. És ha nem lesz krumpli, akkor nem lesz mit ellopni, és mindenkinek nagyon finoman szólva fölkopik az álla. Ez már nagyon régóta van. Én csodálkozom, hogy ez a nagyon egyszerű összefüggés, hogy csak most jelenik meg a törvénykezésbe. Ez egy nagyon fura dolog, mert nagyon régóta, ez legalább 15-20 éve nagyon súlyos probléma Magyarországon. Igen, csak azzal egészíteném ki egyébként ezt az egész kérdés, hogy igen, jelen van, eddig is jelen volt, csak a társadalomnak a morális állapota vezette el végül a politikai döntéshozókat arra, hogy ezt nevelési célzattal vezessék be. Tehát itt most már nem csak az a probléma, hogy vannak bűnözők, vannak nagy stílus és kis stílű bűnözők, hanem maga a bűnözés lett gyakorlatilag egy norma Magyarországon, és éppen ehhez kapcsolódóan, ha jól emlékszem, a hírben az volt konkrétan, hogy 4 túrórudi ellopásáért 25 000 forintos bírságot szabtak ki. Most 4 túrórudi ellopása az nem megélhetési bűnözés, az nem krumpli kérdés, meg nem a tyúk kérdése, az egy norma, valaki úgy gondolta, hogy ő neki jogában áll bemenni a kisboltba és ellopni a 4 túrórudit. Tehát pontosan ezért jó preventív jelleggel jelentett bevezetni, hogy aztán egyébként utána vissza is lehet venni a büntetésekből, csak a magyar társadalom eljutott arra a pontra, hogy mert olyan mintákat láttak maguk előtt, hogy akkor lehet ilyet tenni. Bánk, de mégis nagyon sokan írnak például közösségi oldalon arról, hogy hát
4 darab túrórudíjért. Vagy most például volt egy ilyen történet, hogy 2 15 éves lány valami bizsut lopott egy kis üzletben. Aztán elvitték őket, és egy éjszaka benn voltak. És hogy sírógörcsöt kaptak, hogy komoly traumát. Hát ez a történet. Igen. És mit kellett volna csinálni? Igen. Tehát azt mondani, hogy akkor nincsenek semmiféle következménye, szóval... Szóval ez áthatja az egész társadalmat. Egy pár évvel ezelőtt egy focistársam, amikor még focizhattam, sajnos ez az idő elmúlt, szóval egy focistársam mesélte, hogy egy kollégája, grafikus az illető, egy kollégája egy híres milliárdosnak, nem akarom mondani a nevét, szándékosan, néhai, dolgozott. 80 000 forintos számlát adott be, valamilyen logót, vagy mit tervezett az egyik cégnek, meg papírokat hozzá, borítékot, meg ilyesmit. Na mostan az illető, aki neki gyerekkori cimborája volt a milliárdos, nem fizette neki ki. És azzal fejeződött be a sok-sok beszélgetésük, mert ő ismerte a magántelefonjait is a gyerekkori pajtásság révén, hogy 40 000-ért lelő egy ukrán. Mit ugrálsz a 80 000 forintért? Na most nagyon sok ilyen esetet tudnék mondani, csak az időt húznám vele, tehát a felső rétegekben is ugyanez a helyzet, mert ennek az embernek a 80 000 forint az nem jelentett többet, mint az a 4 túrórudi mondjuk Most, hogyha egy társadalomnak a vezető rétege is így viselkedik, akkor mit várjunk attól a kislánytól, akit szintén nem tanítottak meg a jóra? Magyarországon elveszett a tulajdonnak és az életnek is az értéke önmagában. Tehát nem véletlenül hallunk opcióként egyébként az, hogy embereket ölnek meg akármilyen veszekedésnek a végeredményeképpen. Nem véletlenül halljuk azt, hogy valaki fog egy pisztolyt és bemegy egy iskolába és lelő mindenki, de ugye a vagyonnak, tehát a tulajdonnak sincsen már az értéke. És hadd vezessen mindig egyébként vissza a történet az én egyik veszőparipámra, az őszödi beszédre. Tehát azzal, hogy Gyurcsány Ferenc hazudott az ország népének, és ez beismerte, és ez normaként megjelent, hogy hát ilyet lehet csinálni, mert nem volt semmiféle következménye. Így a hazugság is ugyanolyan intézményé vált, mint a lopás jelen pillanatban Magyarországon. Sőt, tegyem hozzá, és azok, akik azt mondták, hogy ez helytelen volt, azokat ütötték, verték hatóságilag, tehát az állam megbüntette a jót, hogy elterjedjen a rossz. Ugye van a kínai mitológiában egy Chi Yeu nevű pacák, aki az ottani hitvilágban a Lucifer-szerű alvilági fickó, aki megbüntette a jót, hogy elterjedjen a rossz. Azért nem, csak egy kis kiegészítés, arról nem hallottam, hogy a statisztikákban a gyilkosságok száma az növekedett volna. Tehát lehet, hogy Magyarországon nagyon-nagyon nagy baj van, sőt biztos is, és amiről beszéltünk, biztos, hogy igaz, de ez még nem biztos, hogy az élet elleni értékeink is teljesen ilyen romokban vannak. Csak azért nehogy azt higgyük, hogy ez világjelenség. Én nem azt mondom, hogy például Magyarországon. Magyarországon a vagyon elleni bűncselekmények azt gondolom, hogy azért az elég jelentősen jelen vannak, de az élet értéke veszett el egyébként szerte a világban. Tehát én azt mondom, nyugati kultúrában. Igen, meg egyáltalán a világ iránti felelősség veszett ki. Ugye milyen nagy port vert föl ez a Mexikó öbölbeli olajkút robbanás, áradt az olaj, veszélyeztette a drága amerikai partokat. Ez nagyon súlyos dolog, helytelen, meg kell fékezni, ilyenek nem szabad lenni. Ám de Nigéria olajnagyhatalom, 80% a nemzeti jövedelmének olajból jön is, és 50 éve folyik az olajkitermelés, minden nagy cég benne van, és azóta folyik az olaj a földekre és a folyókba. Szibériában ugyanezt történik. Nigériában milyen jól élnek az emberek, nem? Semmi probléma, semmi éhezés. Semmi éhezés, és az, hogy ott folyik a tengerbe, a folyóba, a szántóföldre, a dzsungelbe az olaj, az semmit nem jelent. És a Szibériában, mindenki látott olyan filmet, éppen a mi rokonaink, a Hantik és a Mansik vidékén az erdőkben ilyen olajpocsolyák vannak, és efélék, és kipusztultak a halak. Én azért visszahoznám a beszélgetés eredetét ide Közép-Európa keleti részére.
Tehát az, ahogy megfogalmaztátok, hogy a morális állapot ennek a társadalomnak nagyon-nagyon rossz, nagyon-nagyon mélyen van, annak azért megágyazott 40 év szocializmus, nem? Azért emlegetik azt a bizonyos híres, elhírhett Kádár interjút, amikor már megmerte valamelyik újságíró kolléga kérdezni, hogy na de hát Kádár értárs, hát van, aki hazaviszi a gyárból a csavarhúzót. És akkor Kádár így elmosolyodott, és azt mondta, hogy hát de az is a miénk. Ha otthon van, akkor is a miénk. Tehát ez a fajta megengedő szemlélet, ez aztán kibővül be bizonyos neoliberális elvekkel, és igen erőteljes és hangos emberi jogi szervezetek megszólalásával valahogy egy picit félre siklatta ezt a dolgot, nem? Akár az egész világban, nem csak Magyarországon. Igen, hát ez ugye összefügg azzal a bűnözői alapállása, hogyha jelentkezik egy bűnöző a bandába, akkor annak el kell végeznie néhány gaztettet ahhoz, hogy őt bevegyék. Ugye valaki a pártba karriert akar csinálni, annak is el kellett végezni. Na most, hogyha mindenki kicsit sáros volt, mindenkinek rossz volt a lelkiismerete, akkor volt a pártvezetésnek, a szocialistáknak jó. A Kádáriknak is, meg a Böszméknek is. Ugyanaz a rendszer volt, és mindenki, te se vagy ártatlan, te se mondhatod nekünk azt, hogy... Hát ez ennyire egyszerű szerintem. Téglalfalban, ugye klasszikusokat nézzünk. Itt két dologról kell beszélni. A kommunizmus az ugye ugyanúgy amorálissá tette a társadalmat, mint ahogy tette, már bocsánat, a liberalizmus. Tehát a francia forradalom és a felvilágosodásra tudjuk az egészet visszavezetni, ami megint csak relativizálta ugye a viszonyokat, tehát relativizálta az Istenhez való viszonyt, relativizálta a családhoz való viszonyt, és ugye nem véletlenül alakult ki a konzervativizmus, mint válasz a francia felvilágosodásra. És éppen ez a feszültség érezhető most is Magyarországon, és hát mondjuk azt, hogy az ilyen típusú társadalmakban, amik kvázi válságban vannak, hogy a szocializmus is, mint egy elég, mondjuk azt, hogy deviáns ideológia, és a felvilágosodás önmagában kettő gyúrta össze azt, ahol most éppen ülünk, és nézzünk szét, hogy úristen, mi zajlik ebben a társadalomban. Igen, ez biztosan így van, meg egyet is értek, csak nem szeretem ezt nagyon hallgatni, mert ha visszamutogatunk, akár a szüleinkre, nagyszüleinkre, akár a 20 évvel ezelőtti rendszerre, akár még, az valamiképpen, mint a felmentést adna. Én pedig azt mondom, hogy bármi történt veled gyerekkorodban, hátrányos helyzetbe kezdted, stb. Felnőtt emberként a cselekedeteidért felelős vagy, és nem mutogathatsz hátra, miközben ezek fontosak, csak talán érdemes mellé tenni azt, hogy mi ma most Magyarországon kétharmados többségű polgári vezetés mellett nem szabad elkeserednünk avval, hogy milyen nehéz örökség, illetve persze ezt tudnunk kell, meg nehéz gyerekkorunk volt, hanem azt kell gondolni, hogy na most óriási felelősség van a kezünkben, és talán lehetőség is. Akkor hadd válaszoljak Orbán Viktor egyik gondolatával, aki a tavalyi évértékelő beszédében mondta azt, hogy azért kell felelősségre vonni, azért kell visszatekinteni, hogy aztán ez a jövőben ne ismétlődhessen meg. Tehát azért tisztába kell tenni a dolgokat, rá kell mutatni a problémákat, mert csak úgy tudjuk megoldani ezeket. Igazad van. Tehát, teljesen, ráadásul ebben a pillanatban azok a felelősségre vonások, azok egyébként felelőssége pontosan azoknak, akik most következtek. Tehát ez most a dolga. Ebben most dolga van. Mondjuk a francia forradalom annyira nincsen. De attól még persze én azt mondom, azért a liberális gondolatnak a megjelenése indította el azt a relativizmust, ami gyakorlatilag szanaszétverte a társadalmakat. Tehát most már, és erre épült a szocializmus is. Tehát a közösség, azok az intézmények, amik egyben tartották és feltöltötték az individuumot, ugye, ami a liberalizmusnak az egyik központi eleme, azok vesztek ki. És azért nem érdekel már, hogy mi van a szomszéddal, nem érdekel az, hogy mi van a családdal, vagy a családommal, mert én saját magam élem az életét, mint felelős ember, azért valahol meg kell Egyébként egyetértek, csak ezt szerettem volna még hozzátenni, hogy nekünk állandóan számot kell vetni, hogy most felnőtt emberként, értelmiségiként, középosztálybeliként mi a dolgom, mi a felelősségem, miközben, ha ezt nem ismerem, akkor nem fogom tudni jól meghatározni akár a dolgomat sem. Hát azt gondolom, hogy ugye abnormális társadalmak alakultak ki. Ugye még egyszer a francia forradalomról vagy a felvilágosodásról
öngyilkosodásról. Ugye Mára volt az első, tudtam a történelemben, akinek volt kivégzési terve, hogy hány ezer embert kell kivégezni, nem emlékszem a számot, 10 000 embert legalább ki kell végezni. Ez szép. És ez nem arról volt, hogy az X-et, aki nem tudom mit csinált, kell kivégezni,